Amúgy az a kocsi, amúgy. Sziasztok, én Alex, hogy kis ebben a videóban rivászozni fogunk. Itt van velem Kereszt. Sziasztok. Csak ő most nem fog jönni, mert nem nagyon szereti a rivászt. Sorry, srácok. Azaz BMW. Ja, nem BMW, Nissan. Nagyon sok. És elvitték. Nincs ott. Nem tudom, mert már nem tudtam megnézni, mert megvették és csak akkor tudom megnézni. És csak akkor tudom megnézni, mikor még nem vették meg. A Skoda! Hallod? Egy Delosszal 1v1-ezzek és szekényke csak 9-es. Várjál, hogy van? Jó, hogy 10 000-be pisz. Sajnálom azt. Lehet, hogy ki fog nyírni. Lehet van egy másik a pontja, mint másokat játszott. 120. 2 percig várok, hogy hát jön valami jó kocsi. Szeretnék valami. Vagy ha elviszik, akkor új spawnol. Azt jól látom. Azaz BMW. Mondd, hogy megbírom venni. Remélem, Na. bírod. 52 000, E92, 15 000. Szóval... Nem tudod, netje a gyereknek, ezért nyertem. Vagy kilépett. Mert... Ja, Mert 9-es volt szegény. értem. Most azt nézem, hogy mit tudnék akkor megvenni. Kérlek, Skoda. Benned bízok. Jó 10 000. Szerintem igen, most így nem mondom meg neked, hogy mi. Na nézzük. Jó a füstöl. Érted? 40 liter per 100 kilométer. Úgy tök jó felnik vannak rajta. Vagy... Jó, hogy én váltok. Ja nem. Nem én váltok, az gond. Nem lehet manuálba tenni? Full manuál vagy csak... De gondolom van full manuál is. Nem. Ja, shift és full. Nem. Ugye autó. Automata. ST, AT, ST. Ilyenkor én váltok, igen. El kéne mennem a garázsomhoz. Garbage 3, 4. Na, bespawnol. Jó. Ne baszkurálj már, akkor is kilépek meg belépek, mert ez így. Ez így nem jó. Ez úgy az volt. Bagolva. Megvettem jó pénzért, azt használni se tudom. Aztán nem senki játszani. Ja, parking... vagy parking brake. Ja, payback. Ja.
Ignite. Nem, jaj, akkor itt nem tudom javítgatni. Az gond, akkor ezt így take-out-olom, azt hiszem javítóba. Hé. Most nem a bontó kéne, hanem a... Ott van pit spot. Pit spot és ilyenkor jelzi. Ja, igen, látom. Laza 27 liter per kilométer, 100 kilométer. Na ez, nem volt. Igen. Hát gyere csak. Kell rá egy fullos paint shop. Na. Mondom, a másik oldalt nincs ugyanilyen. Elkapjam. Ja, azért benne van a turbó. Egyesbe keresztbe dobta. Csak ki kéne jönniük ahhoz, hogy tudják bármit is csinálni. Mi van? Mi van benne? Azt látni szeretném. Ja, egy 4 TDI. Ne. A TD. Amúgy szeretem a TD-t, jó, hogy ilyen. Na jó, 18-as hallod, ez egy hacker. Hogy van? Így. Várj. Megkezdődött a mérés. Szóval nem láttatok semmit, ez muszáj volt megcsinálnom, mert elvesztő olyan idegesedik erre a csávolra. Hát igen. Hála, 171-es tápizás. 89 a pózúr. 89 a pózúr. Nézd az ismerőt, hogy jól mérő. Jó, hogy csak mondom, hogy 171-es tápizás. Hát jó, mert 139-ben 87 a meg a pisztolytól. A pózusban 90-92. Az önvérnyomásra tárgy. De jó, hogy pont mire be tudnék állni, jön egy másik kocsi. A másikból nem emlékszem, hogy lenne. Másik csak paintjobos. Aha, az csak paintjobos. Az 1.4 TDI javítás kéne. Jó, állj ki vele. A Peugeot-dal. Mi kajakra egy Nissan van előttem, az jött be elém. Aha. És van egy Nissan bent, egy Peugeot, meg egy BMW. Egy
Aztán GTR 34-es. Jó, ki megy a Peugeot. Azaz, gyorsan, indít! Parking brake ki! És rá is állunk. Így azt elrúgta neki a Nissanos. Úgy mondom. És most akkor ezt így már tudom is emelni. Ha lehet. Igen. Ott van, felemeljem. Felemelem. Ja, csak gondolom kerékcserére. De kijebb kell állnom, mert nem jól álltam rá. Akkor ki kell kapni a TDI motor. Jó, hogy tényleg darabokba. Örülök neki. Nézd, olyat. Invalid. Ja, Na, tényleg. szóval na, ezben a videóban fél óra Rivasz lesz, meg fél óra az a játék, amit most játszunk. Fix it up. Az a neve, hogy fix it up. Ez is invalid. Nem már. Ezt nem lehet javítani, ezt kéne javítani. A blokk. Jó, hogy az olaj... Jó, hogy a blokkom az úgy tropárra van menve, azért dobta így keresztbe neki. És mi azt kell megnyomni? Waiting for a part. Gyorsan megjavítatom, azt dobom is össze a motort. Van még a felső része. Nem tudom, hogy mennyi baja lehet. Jó, hogy a blokk az rosszabb, mint... Már egy csomót szebeztem bele, de még mindig csak 80 HP-ja volt. Ezt berakom. Ezt is. Szépen kiveszem most az egész aksit. Most aksit is kivesszük. És azt már teszem is recharge. Kezdem is recharge. Csak 58%-os, ami meg legjobb. Mert ez magától nem tölt. Na, a radiátor. Az ki nem maradhat. Mi van? Hogy... Ja, tényleg van lefolyó... Jó, ezt már nem is kezdem addig javítani. Míg megkeresem a hullantosamat. Hullantoszt. Hol van? Hol van? Ja, jó, ott a radiátor. Invalid. A hűtőt mióta szokták lézerrel javítani? Azt nem tudom. Mert meg akartam lézerrel javítatni a... Jó, feltöltött ez is. Most már csak max lehet ilyet. Ja, Igniter-t az nem is volt ebbe a kocsiba. Van mini van is, és itt ám mellettem egy ugyanolyan. És érted, egy négy... Na. Sor 4 TDI. És a motorom. Ha jól emlékszem, de mindjárt ránézek, mert csak rá kell néznem. Azt egy sor 4. Mi? Sor 4. Kell egy adott. Hogy eddig csak 14-kel chattelizéltünk, de én most ezt nem bírok válaszozni szinte. Szóval megnézzük ezt a játékot, a Fix It Up-ot. Menjek érted, mert amúgy be tudsz szállni hozzám is. És mi? Jaj ne, a check engine az nem jó jel. Akkor majd visszajövök inkább. Tudunk közös bizniszt csinálni? Közöset szerintem nem biztos. Mindjárt megnézem Tutóba. Miért?
Mindjárt megyek érted is, mondom neked, hogy mit Tudod, kell. hogy Skoda Octaviát? Na, akkor... Hát akkor mondom, hogy gyere nyom rá a mapra és gyere pit stop repairbe. Jó, csak először megnézem azt a... Ez egy BMW. Drágák. Octavia eltűnt, és... 13 000 dollár, ez 15 000 van. És a javítási költség meg nincs. Ja, tudom már miért. Jaj. Javítási költség nincs, mert lézerre javít. De tényleg egyesével minden kerék. A kerekek is lehetnek rosszak. Tökéletesek szépen. Azt csak úgy mondom, attól még, hogy jól néz ki a kerék, attól még nem biztos, hogy jó. Csak ott van, nem bal oldalt. Ja. Ott, én is ott vagyok éppen. Keresgetem. De hol van a másik? Festékes mellett vagy? Igen, Paint Shop. Egymás mellett van Paint Shop. Itt állok éppen én is. Csá, mögötted. Ja, ott vagy bent. Én bent vagyok, éppen próbálom megkeresni, hogy mi baja lehet a kocsimnak, hogy még check engine-ezik. Nekem BMW, neked Octavia. Tökéletes kombó, csá. Csak fel kell emelnem minél jobban, hogy be tudjak nézni alá, hogy mit lehet, mi olyan van, amit nem szedtem ki. Kerekek is jók. Egyessel vedd elő, és úgy tudod kivenni a pártokat, és idehozod ehhez. Idehozod. Mondom neked. Azt szépen kiveszed, rányomsz, nyomod hosszan, és beteszed ide. Ez alá. És hogyha kiírja azt, ott van, és nyom meg a piros alul. És azt éppen meg fogja javítani. Csak én még... Az a gond, hogy nincs, pedig azt adnám, hogy lenne olyan eszköz. Most éppen gondja. És most honnan tudom, hogy még elnyém ezek között? Mert a gyerek még egy ilyet betett. Még most nem tudom, még az enyém. Hát amelyiket meg tudod fogni. Ja, megnézem, mert... És még mindig világít a check engine. Mi miatt? Kondíció. Hadd nézzem meg a széphatokat. Nem tudom, ki tud. Egy... Ja, gondolom, hogy mi lehet még a gondja. De szétszerem akkor fullon. És egyesével megnézem, hogy mindegy, hogy melyik... Milyen. Hogy én valami eztet, pont nem tudom Invalid. izélni, nem tudom nézni, invalid párton. Mert van amelyik invalid. És Én is azt azzal nézegettem. venni kell egyet, vagy... Nem, az szerintem az nem azt, hogy no needs repair. Most én egyesével kipakolgatom. De nem lehet semmi gondja, az a gond. Na. No needs repair. Még ugye... Nekem amúgy, nekem nem világított a check engine, ahogy láttam. Hát, hogyha beülsz az autódba, egyből világít, hogyha baja van. No needs repair. Meg van olyan, hogy kondíció, ott írja a kocsitba, hogy condition. Na, nekem az 85 is. Az autó, ha nincs benne egy alkatrész. Szerintem, ha motor alkatrész, az nem. Bement egy alkatrész a kocsi alá. Azt, hogyha megtalálod, akkor ki tudod szedni. Ja, jó. Nem muszáj közel mennem hozzá. Jó. Az engine case. És a többi alkatrészét hogy tudom javítani? Hát még vannak a kerekek, de azt nem tudod javítani. Szakít. A külsét az paint jobbal. Ami szerintem már pénzbe kerül amúgy, de mindjárt megnézem, mert úgyis. Ja, pont ott kell, ahol te vagy.
Nem, én most éppen próbálok kitolatni. Csak Ja, ott van a bocsánat. jó lenne, hogyha leereszteném. Lejjebb van. Ja, mondjuk elfelejtem mindig De beindítani. mit jelent az a condition? Ne! Mi van? Mit jelent? Injectors. Nem indul be a kocsim. Hiányzik az injektor. Amit nem tudom, hogy hol van. Egész vétem. Mind. Szétkapom gyorsan a mocit. Na, $250. Festés. Ez figyeld, milyen szép lett belőle. Csak 500-at költöttem, mert első szín nem volt jó. Szép. Azok megvannak. Aj, leeresztem eztetni. Missing injektor. Azt írja, hogy missing injectors. De te úgyse tudsz. Nálam the engine van. Start. Izé. Nem ez? Neked itt? Nem tudom felvenni. Az a gond, hogy nem tudom, ott beindult. Szít? Nem, injektor. Valami van, de ez... Az van, az a... Gyere ide! Bocsimhoz. Neked van benne injektor? Ja! Mi van? Nem inventory. Várjál, hol? Milyen szépsége van. Repair. Alex. Várjál, mindjárt megmondom neked. Én tudja, hogy kövi. Hallod, amúgy meg lehet tartani? Segítesz nekem annyiba, segítesz nekem annyiba, hogy elviszel spare part shopba és utána visszahozol, please? Mert azért nem működik. Szekély. Azért nem működik. Itt majd balra. És az elsőbe hajts ki jobbra. Itt? Igen, elsőbe hajts ki. Ez itt? És itt lesz. Ez lesz. Csak majd utána vissza kéne vinned. Bármikor vissza is tudok szaladni. Jó, és itt minden engine part megvan. V8. Mennyi a párt? Majd megnézem, de most 14 nem az. dollár maga a blokk. Az a nagy böhő, maga ti azt 14 dollár. Ott a turbo! Ott a turbo! 8000 De az nem dollár. ebben van. Ne, az nem Be ebben is van. lehet tenni. Generic, nem az kell, nem. Coolant. Nem tudom, hogy van-e. Várjál. Elfelejtettem a izét kiszedni. Szia, 1.9. Még nekem is vissza kell úgyis mennem. Az a gond, hogy... Várjál, mit mondtam? 1.4 TDI? Ja. 1.9 van. Nincs itt olyan, az a gond. Vagyunk igazából csak azt kéne. Aha. Air suspension van, azt hittem, hogy ez egy nitro. Ott van, szerintem ez lesz az. Mindjárt el is sztolom. Jaj, de szépek vagytok. Ebből meg... Figyelj, veszek mind a 2.0-ásból is. Hogy biztos, hogy meglegyen. Mert csak ez a kettő van olyan. Ott is érzek. Jó lesz hátul csak dob. Te kocsidnak mi a baja? Most vissza kell mennem, mert izé. A hűtőt nem javítottam. Ezt tuti nem fogom eladni. Lehet olyat, hogy nem adod el. Hát csak szerintem amúgy lehet dolgozni is. Szóval... Ez nem jó, eladom, mert most úgyis pénz. Weir... Na nézzük. 1.4 TDI, 1.9. Ja, ott van 1.9. Kiírta azt, hogy 1.9-es TDI. Akkor ezt nem is kell. A hűtőt azt nem. Ja, akkor ez jött. Akkor a 2.0-át azt úgy take out-tolom, és az nem kell. Nekem az 1.9 kell. Az
1.9 TDI kell. Mert hogyha kiveszed az injektort, akkor az automatikusan eltűnik, mert kell egy új. Na? Ha kiveszed az injektort, az autó... Végre! Azért mutatta a check engine-t, csak úgy mondom. Na hát... Érted? Hallottad, láttam egy olyat, hogy Auto Custom Body Parts. Így megyek a BMW-vel oda. Elköltem ezt a harmadik 1300-at is. És hogy lehet pénzt festeni, csak be kellett állni ide. Be az kiszállsz oda, mész a izéhez, mész ott hallgatják, és az. Ja. Nekem ilyen szép kis zöldi kelet. Csak először túl izé zöldet, túl világos zöldet, akkor ezért látszik aztán. Az én 500-at. Ugye ezt én zöldnek gondoltam, szóval. Zöld itaszok. Misszel Silva. Na hol mi van? Mit találtál? Hol van? Hol van a... Ugyanúgy néz ki, ugyanaz a jele, mint a izének. Várjál, Pit Wheels, akkor biztos, hogy ott lehet lesz találni. Van még egy pit stop repair egy benzinkút mellett, és az fölött van. Auto Custom Body Parts. Lehet találni Ma is jelölöm. Audi RF 3. Azt tudom, Audi RS-t tudtam. Volkswagen Golo GT. BMW És ez az- K5 E60. És enyém honnan tudom, hogy milyen BMW? Na, azt nem tudom. Na, a kis szép szégem, milyen BMW van? Mondd meg. Igen, itt lesz gumit, meg... Jó, hogy itt is lehet a Pit Wheels-nél javítani. Alex, Igen? megyek hozzád, és utána eljövünk ide. Megvan, hogy hol kell javítani Mit? a gumit. Vagyis hogy kell... Nem tudom, hogy gumizni kell, vagy... azzal kell megjavítani, Hallod? de nem tudom. Van Mi ez a- Nissan. Ez Nissan. Mondtam, Dinózunk utána egyet, Aha. megnézni. Csak én ezt... Jó, nincs pénzem, ezt muszáj megnéznem, hogy ez rávaló. Nem rávaló. Nem? És ezért költöttem el $900 és 80 másodperc múlva delete. De hogyha a sztórodba beteszed, akkor megmarad. R betűvel lehetne. Igen. Jó, Buddy! Dodge! Hol találtad? Itt van! Octavia! Ott van! Dogó! Az biztos, hogy Dodge. Ez az én kocsimra van itt. Nem, ez a polcs, ez itt a középső polcs, az a ezni. Ez a izé, gajtörőracs, ez a spoiler, meg az a kis valami. Milyen gajtörőrás? Az egy... Ez izé, nem gajtörőracs, hanem izé. Dugó. Tényleg ez egy torcs. Nissan. Én Nissan-t akarok. Én is kövinek vissza. PNK3. Ja, azt amikor megvettél, akkor tudtad. Akkor írta, hogy mi. Mert én azt akartam 50. Figyelj, mennyi a rács? Mennyiért vetted? 400. Csak. Na te... Várj, ez mi? Az valami, nem tudom. Ja, tóvbár. Persze, hogy kell, hát... Ja, hogy ne kéne? Enyémre nincs. Akkor kettőfajta BMW létezik, gondolom, és ez való Igen, enyémben. az új az az E valami. E60, Az ez E92. meg E92. Igen, én a 92-öst akartam megvenni 50 valahány. Vaj, akkor Alex, akkor az... de nem, akkor az enyémre nem való izen body part. Mert... BMW Ja. K3 E92, meg BMW K5 E60. És ezt megvettem, és nem volt jó. Szóval ez meg... Itt van BMW K3 E92, Szóval... meg még itt van a BK5 E60. Várjál, hogy nézem meg az elejét. Várjál. Mindjárt rá keresek neten az E60-ra, hogy az meg most így kinézetre. Mert hogyha
tiéd az A E60-a. E92-re keresztül, mert a E60 egyik partját már megvettem. Minimum egy spoilert adnak neki. Tölt. Csak most be van lassulva, mi miatt mentünk. Szerintem a másik lesz. E92? Hát az E92 az nem, az a gond. Hát a E6 Ja, szemet a E6. ja, ez a kettő ugyanaz. Ez a kettő ugyanaz. Ezek ugyanarra való. Mi van? Itt van, hát ugyanazok. Vaj? Csak Ó, csak más formájuk van, akkor egyik szavakról a én szép székemre. Mindegy, menjünk el adni a kocsit. figyelj, azért nézd már meg amúgy azt a spoilert ott. Látom. Mehetünk? Na. Várjál. Hol úgy Várjál. túlok nekem a kocsi. Akkor... Hol vagy? Ja, Pitwells. Pitwills. Ja. Elkapartam. Én meg ott Hát nekem is nekem eléggé csúszik az a gond. Nekem ott van is, hogy kipörgésjelző. Nekem van kipörgésjelzőm, ezáltal látom. Csak kipörgök. Azért megpörgettem egy picit, csak úgy mondom. Meg tudod javítani ott? Hátrébb tolatok. Picit előrébb, azt le is állítom. Azt felemelem én is. Jó. Akar, hogy nézem, szóval nem tudom. Mi hát itt az ja, ez csak ilyen dísz vagy mi? Várjál, ugye Ó, ez New Rims? Ez Rím. Ja, itt vannak. Mennyiféle kerék? Oh, Na, ezek csak. szóval Isten, nekem ez. És a enyémre nem mennek fel. Várjál. És itt vannak a gumik hozzá. 55 szolos, te. 55 szolos. Rim found. Nem, a enyémre egyáltalán nem. Enyémre Nincs. Nem megy. Nincs az enyémre. Akkor itt csak szét tudod szedni? Kere. Mit? Hm? Akkor nem javításra van. A Dodge-mal ide fogok jönni. Hallod, hogy túl? Hallom, csak úgy mondom. Nekem volt már ezzel szépséges szerencsém, hallod. 13 000 dollár volt, és ott spamnott mellettem. És hallod, én először nem is ezt akartam megvenni, mert a telefon volt szegény. Találtam egy Octaviát, ahogy már mentem a Octavia közelébe diszpamnott, és ez a szépség spamnott le helyébe. Ugye én megyek, hogy hát ha lehet ott pénzt keresni. Szóval én gólkodok. Szóval annyit tudok, hogy Octaviát nézem. Figyelj, csak úgy mondom, hogy ilyen 40-es, 40 liter per Nem 100 volt, hogy kilométer. dajnózzunk egyet. Ja, Dino, az várjál, ha így nézem meg, hogy az hol van. Ja, te itt van. Én így megfordultam. És működik a Dino. Megnézem. Hogy rájök. Aha, csak ajra, így nyom meg a képernyőt, és itt beszélni. Hallom.
menj ide. Csak nyomjak rá. Aha. Ahogy csinálja. Most gyere, addig nézd már meg a enyémet, most mondd van, hogy nem értek a dányhoz. Na, várja, hogy nézzem. Ugye, várja, nekem nézzem kéne a váltásokat, hogy a váltás. Hogy hol válts, meg mikor. Az, hogy Jó. hogy látsz, neked csak 130 lóerős. Nekem nem az érdekel, hanem hogy adja el ki az erőt, mert az erőszál. Gyere már, nézd már meg a enyémet. Nekem akkor... Várja, hogy nézzem végig. Ott átváltott, az látszik, ott megint váltott, és megint váltott. Az enyém jól kiadja az erőt. Várja, hogy nézzem át a tiédet. Neked ott első fokozat, második, ott harmadiknál kicsi az áttétel, azt így megmondom, mert kevés a csík, és így kevesebb erőt tud kiadni. Mert minél hosszabb egy csík, annál jobban adja le az erőt. Hát, tök mindegy, úgyis szegénykebb, most eladásra fog menni, hogy legyen már. Én most először megpróbálom a pénzkeresési módot azt, hogy... Várjál, most éppen... Én most csak így... Jó, át lehet egymáson menni. Én próbálok valahogy 60-as liter per 100 kilométer. Van benzinfogyasztás. Nálam van, ott mutatja. Neked nincsen Ja, ami a szarodon. Itt a óra mellett, hogy F meg E. Igen, amellett meg van egy ilyen nulla át. És az... Szazon 56 liter teszik a kicsiket. Ha minden igaz, ne, Prodex. Gáztészon is. És lehet 45 euró per perc. Á, az kevés. Bajuk lehet, hogy csak ez van, de nem biztos. Nézd már meg, hogy ott lehet dolgozni. Itt is lehet, mert írja a térképen. Nézd már meg, hogy mennyit keres. 40 euró per minit, az mennyit adott? 45. Akkor az jobb. Vaj, van még más faktor? Várja, megnézem. Végignézem a bot. Csak ez a kettő van sajnos. Akkor egyik se. Hallod? Mi az a hosszú autópálya? Még azóta húzom az autópályát. Ja, és sehova nem vezet. Utána onnan jöhetsz vissza. Csak néztem valami random dolgot. Hát figyelj amúgy meg. Itt ahogy belejöttem. Konfirmolom. Azt csak így adni fogja majd. Azt nem kell semmit se csinálnom. Hogy mi? You left the work area. Szóval én most elmehetek enni, és akkor itt leszek. És itt 45 per.
Figyelj rá a papihoz. Az, jó, de szép vagy. Aha. Téged, te itt maradsz egy kicsit, nézegetem, hogy ahogy megveszlek, nem lesz más, kontinesz meg. De rámegyek, én neked kell lesz. Te kell lesz neked. Ja, ne. Hogy kijöttem, így nem kaptam pénzt érte. Mert ugye kimentem, utána meg visszamentem. És ezáltal ugye így kimentem a dolgoszférából. Hát megyek, azt eladom. Tudod, hogy hol kell eladni? Nem szervasz. Vajon megyek, Ja, látom. most vettem egy új autót. Na megint? Mennyiért adtad el a bömbit? 16-kal. Most azt jól látom, hogy egy golf. Te vagy mögöttem golfa? Szerinted ki? Mennyi volt? 6000, na 7000 dollár. Na euró. Kanyarod le. Uram, hát nézem a mappot. Szit. Odaállj be és szállj. Megváglak téged. Remélem te is valami Aukció. Igen, lesz aukció is. Mennyiért adtad el? 14. 13. Ha szállj be, elvisznek a vízébe. Plusz 2000-et kaptam érte. Én még csak plusz 500 dollárt. De figyelj, én úgy költöttem rá anyagilag. Mondjuk Kicsit Mondjuk félreállok, tudsz vágni egy kicsit. én úgyis beszaladok. Tuti meg fogom menni. Mit? 60 000 euró vagy 600. Ó, de jó! Ez Láttam ott leszponnolni egy autót. Ó, hát Peugeot-zni nem akarok most. Én nem akartam ilyen autókat venni, aminek ilyen a hátulja, de hogy ő ezt a szépséget meglátta, meggyőzött. Alex, ott vagy még kint? Nem, Hol vagy? van bent. Hol? Koncstelepen. Nem, Alex! te nem is szoktál autót venni a koncstelepen? De, nézd ide! Megint! Ez nem! Ez nem az! Ez nem az! Hol vagy? Jaj, akkor az nem te voltál az a Skoda Octavia? A bejáratnál. Nem, most megyek éppen kifele. Neked már volt szerencséd. Gyere Mi? ide, ezt nézd meg. Melyik autó vagy te? Ez a kis tuning volt? Ez ami mögötted áll. Én, ez 50 000 dollár, vagy 500 bucks. Ez 600 bucks, vagy 60 000 dollár. Én összegyűjtök 60-at. Figyelj, találd ki, hogy ez mennyi volt. Mennyi? 1000! Ez olyan tuning volt, hát ne számíts arról, szoké fogod eladni. Turbo az van benne ugyanúgy. Turbo. Csak szeretném mondani. Hát ott van a turbó töltő, ilyen láthatatlan turbó van az enyémben. A másikban is volt, és töltött is, és drifteltem vele. Csak nem mindig sikerül. De hova mész amúgy? Körbe akarom próbálni. Mivel van a handbrake? Ó, pont hogy keresztbe akarom tenni valahol. Akarom nézni, hogy mennyi prögője. Érted? Ennek már csak a felét fogyasztja. Az amennyit. Ja? Ó, becsúsztattam! Sikerült becsúsztatnom, szóval ez jó. Én ezt hófehérre fogom. Amúgy a te golfod fehérre. Nem tudom, most még csak most jöttem.
És most minél közelebb meg... De érted? De hogy mik azok a kerekek, azt ne kérdezd. Azt már csak utána... Ez azt nem mondta, hogy ez a másik ő. Sor 4. TDI. De nem akarja kiírni most meg. Most miért nem ír? Meg kiírta. Egy más... Ne, ez ugyanaz. Ez ugyanaz. Jó, motor Ez- megvan. Egyből. Hallod, Eliba alig akart menni a szépségen, most meg akart lép. Csak ugye kicsit... Ne. És azért nem. Ennek már vannak... Mi van? Valamit kiírt valami... Ja, elfelejtettem valamit. Megint elfelejtettem. Ne szó. Elfelejtettem megint az injektorokat. A én kocsim most szép kék lesz. Várjál, akkor ezt lehet javítani? Jó lehet. Én nem megyek abba a boltba, hallod, megnézni. Melyikbe? Spare parts. Ja, nem spare parts, hanem bodyzé. Ha inkább magamnak váltok a kis autón, és sokkal jobban meghalnak, ha magamnak váltok. Vagy amúgy csak el egy kicsit felkeltős. Most itt vannak az injektorok. Inkább nem köszönöm a számot, össze fogok tartani. 8000... 2000 dollár profit. Na ugye ez lesz profit. Ezt most én nem fogok vele kezdeni semmit. Én ezt most gyorsan lefestem, azt egy ilyen fehérre, azt kész. De tuti többet fog érni, ha megcsinálod, meg jobbat is fog lépni. Nekem ha... Én tartok ezt gondoltam miatt, hogy nagyon szép felvétel. Hófehéret akarok. Kicsi Szkodikám, szia! Mennyi volt? 11k, szép. Most várj már meg engem, please. Attól megvehettem autót. Ha csak az a kocsi meg... vegyek még egy golfot. Találtam még egyet, jó? Nem, most jöjjön egy Skoda. Itt van egy még egy, és ez már alapbulbihoz. Hát ez diszpam. Jó, ugye ennyi nem diszpam. Ó, nem, ma, de hogy nem. Ezres profit. Egy ezres profitot kaptam rajta. Ó, szia, kis Skodi. Szia, nem kell fél. 8000 dollár volt. Ez a Skoda. Te mennyi vetted a Skodádat? Mi a Skoda Octavia? Aha, 8k. Na nézd, itt vagyok, most vettem ezt a... Vaja, te vagy azzal? Igen. Én vettem 12k-ért. Aha. Tehát abban... Mennyi? 16 000. Egy Renault vettem, egy Renault. Mennyit? De nem a... Mennyi pénzed volt? Vettem egy ilyen kis Renault. Jól látom, Én... de mennyi pénzed volt? 8000-be került. De mennyit volt? 17. Csak 5000 heted volt? 17 000. Hallod, meg tudtad volna venni itt ezt a BMW 16-ért? Részvételi rajtad? Minek akarok padolni? Én csak meg... Ezen már megint faszafelnik vannak a... És érted? Hallod, még egy autót vettem, egy Fiat Uno, én ezt megtartom, csak 2000 dollár. Érted, ez ebben szerintem, ebben nincsen turbó, de úgy pöpög. De szerintem ebben nem az alap. Ez ilyen pöpöpöp. Hallod, a garázsba lehet tenni autókat?
Igen, lehet, de... Én meg nem tettem be a Octaviámat, szóval ez egy Octavia. Mert mit csináltál? Vettem egy maszkotot. És? Az Octavia eltűnt. De szerintem amúgy akkor szerintem beálltam úgy a garázsba. De nem biztos. Ugye ez a 60 000 euró? Itt van egy motorpark, csak a út, simán a út közepén. Garázs. És mindegyik garázsban benne van az autopark. Melyikből ki tudom venni? Hát csak az, amelyik kék. Ja, akkor az az enyém. Hát mindenkinek ugyanaz. Kocsi eladó mellett van. Tudod, azt a szép. Itt vagy a izénél? Igen, éppen keresgettem, hogy... Várjál, ezeket lehet javítani? Kereszt, nézd mi, ezt vettem. $2000. És ezt nem akarom Jól eladni. itt. Ezt a szépséget. Szép amúgy? Értem. Csak éppen próbálom megkeresni, hogy... Mivel mit kell csinálni. Mert kész, legúzni kell vele. %4 a pártom. Már csak van még ez, meg... Most megfogom, beteszem a... Ezt... Meg... Ezt... És ha minden igaz, be kell indulnia. És ez már 2.0-ás TD. Jó, hogy máshogy így lép. És ebbe állandóan Várj, ez... Ezt a kicsikét alig lép valamit hallott. Ezt nem tudom eldönteni, hogy jó kocsi, de ez is, de olyan nagyon kipörgős, az a gondom. Ennek ilyen pirosat gondoltam. Én ennek egy ilyen szint. Ilyen jó kis, jó piros. Matt jobb lett volna, de nem lehet mattot csinálni. Nézd. Látod? Az a piros. Ez egy szarkal. Itt az első kerekes is nagyon elkapor. Hát jó, enyém meg felszínálom. Szeretem, hogy jó alkatros, hogy legyenek alig lép valamit. Top tiszteletet alig lép. Azt láttam. Az ügyes volt. $2000, $200 profit. 8000... 2000-es profit. Itt van a garázni, ez a én garázom. Pont ez itt. Nekem is. Meddig haver? És a De mindenkinek az az első garázsa. Ó, de szép vagy. Itt van bent a kicske. Én ebből Szaladj, mennyi idő? Azt nekem kell, az enyém lesz. Nem jó. Az az enyém. Átváltott Audi. Mennyi? 16. Nem tudom. Megvetted? Nem kell nekem Audi. Addigra eltűnik, ameddig eladom a kocsimat. Vagy például, ha nem csinálok vele semmit, és eladom, lehet meg tudom venni ezt a Audit. Megéri szerinted? Nem addigra mi van, ha jobb autóz gondol? Én már azon gondolkozok, hogy lehet, hogy meg fogom venni, mert nincsen egy normális kocsie. Akkor lehet venni amúgy garázt? De szuki!
Mennyi? 8000. Mi 8000? Honda Civic. Csak szivatolok betélt Honda Civic-et. Te van a szerencsét. Ott van a szép szék. Az nem Honda Civic, te, az nem úgy így néz ki. Honda Civicnek írta. Ezt Honda Civicnek írta. Én de nézd meg milyen felni van rajta. Tudom. 8000 volt. Én kocsi meg alig akar valami. Nekem így megnyomom a gázt, azt már 40-nel megy. Na, szép. Így padlózzunk végig is szakosszal. Nem lesz mit kapcsolni. Ez hátsó kerekes? Érted, az ABS-em az úgy ki se kapcsol. Csak úgy elmondom neked, az ABS-em az úgy... Pattintsd be. Sor 4, ugyanúgy. És Csak szivatol. ugyanaz a sor 4, amit... Én nem azt nézem. Lehet szötítést tenni a kocsinak. Tessék. Szötítést. 5%-os szötítés 1000 dollár. Én egy 20-at bedobok. Ma most nem látom. Úgy, bármilyen sötétítés. Igen, hát 70%-ú. Várjál, nem vettem ki belőle a... És az aksi. A kettő közé kell alni, és ott van egy olyan fekete csikó. A kettő, na festékesnél van, kettő közé be kell alni. Én ezt egy ilyen kis világra gondoltam. 16%-os az aksim. 16. Én 20-al fesztettem, most megyek vissza. Nézem, miket lehet javítani. Jó, az közben ideálra. Ezt úgy se lehet javítani, ez még lehetséges, hogy lehet. És lehet is. Honda Civicem amúgy milyen legyen? Milyen színű szerinted? Én ilyen narancssárgára gondoltam. És ezzel el kell mennem. Ezzel el kell mennem pártshopba. Nem akarom nézni, hogy nincs-e bele. Jaj, nem. Ez ki... Nézd meg! Kikapar. Kikapar tolatva. Érted, nyomom, megyek hátrafelé. Nem kapod be. Jé, nem topott be a kocsim. Hátrafele. Ez ilyen, hogy is mondjam. Ó, sokkal sötétebb kéne. Sokkal jobb. Alex! Mi van? Most nézem, hogy kagylólövések vannak benne. Milyen néző? Kagyló. Az meg milyen? Az, aminek ilyen... Ezek vannak ilyen kis oldala, hogy ne nagyon tudjon mozogni a fejed. Jó, azt tudom, csak én sportolósnak hívom. A kocsi még így vissza akar menni. Szétesett a gyerek kocsia. Kié? A gyerek, az valakinek szét volt esve a kocsinak pártok. Várj, ez érdekel, hogy ebben nincs valami? 2.0-ás line, 4 petrol. Ne! Tessék?
Mi? Mennyi? 23 000 az 149 TD is. Cumó. Nem blokk, mert csak tető van, a blokk az ugyanaz marad. Nem már, ez így nem jó. Figyelj, ezt én eladom. Nem tudom, hogy mennyi lesz, de én most akarok valami. Figyelj, kikapartatom. Találtam egy Kikap. BMW-t. És van is rá pénzed? 16 lesz van. Hopp. Csak kicsi kell legyen. Nem akar- 160 minsz. Na Nem akar minsz, betapadni. hanem 17 000 a szépség. Plusz 3000. Plusz 3000. Figyelj, 8000-ért megvettem, 14 000-ért eladtam. De hogy onnan elszpó... Nincs semmi jó autó. Egyetlen jó autó az a izé. Hát még itt van egy Golf. Azt jól láttam. Nekem azt kell az a BMW ott. 17 000 dollár. 19-en van. Iszt, jaj, de jó neked. És ez a K3, amelyikre vannak plusz pártok. Ne szórakozzál velem. De. Utállak téged, ennyit tudok elmondani. Utállak. Alex. Ez ugyanaz, ami nekem volt. Nem, ez a K3. Erre van párt is, emlékszem. Erre van párt is, tudom. Meg is nézem. Milyen van ezen te? Én ezt megveszem 2000 dollárot, ez várjál már, megmutatok valamit. Még maga úgy, hogy nem is Mi volt ez? Így látod, itt vagyok előtted, látod a Az féket? nekem is volt, az volt nekem az a kis kocsi. Nekem olyan kis mini tiny volt. Jéj, szerintem ilyen 3 másodperc alatt 100. Turbo az úgy nyomja neki. Megjött a BMW is. Tisztelegetek előttem. Na nézzük azt a blokkot. Azt a blokkot. Hol is van? Ott. I6, sor 6, 3 pont. Nice. Milyen hosszú szarazd az. Ja, azt hittem, hogy már végeztél vele. Na akkor. Amúgy ennyi lenne ez a videó, ha tetszik, akkor csatlakozzatok és lájkoljatok. Sziasztok! Köszönjük! Sziasztok!